Civil köztéri rádióadás. A civil ellenállás hullámhosszán. A Rendszerváltó Fórum szerkesztésében. Idióták vagyunk. Ennyi tehetségünk van. Őrületbe kergetjük egymást. Nem kicsit, nagyon kicsit. Böszmeséget meg lehet magyarázni. Amit mondunk, az nem igaz. Tesz a toszáskodni, aztán lassan fölbuknak. Nincsen választás. Magyarország nem a Nírország. Elfogy a tudomány. Hazudtunk reggel, éjjel meg. Igyon kurva sokból. A vizit semmi. Ja. Fórum. Aktuális témák és aktuális személyek műsora. Tisztelettel üdvözöljük a Reform.rádió stúdiójában Krasznai Zoltánt, aki a Magyar Nemzet volt szerkesztője, közgazdász tanár, illetve a Kossuth téren megalakult Forradalmi Nemzeti Bizottmány társelnökeként tevékenykedik. És öntől a mai napon néhány kérdésben, néhány válaszban szeretnénk információhoz jutni a gazdaságot érintő kérdésekben. Többek közt az egyik talán leghétköznapibb és legtöbbeket érintő kérdés, hogy valójában mi is ez a világválság, ez a gazdasági világválság, mit jelent ez, mitől keletkezett? Hát ugye az egésznek a gyökere a globalizmusnak nevezett rendszer, a globális pénzügyi struktúráknak a létrejötte, amit hát nagyon nagy mértékben az internet fölerősített. Viszonylag köztudott az, hogy volt egy pénzügyi buborék, ami az amerikai gazdaságban, az USA gazdaságában, az ingatlan piacon keletkezett, és hogy ez a pénzügyi buborék kipukkant. És az emberek többsége nem nagyon érti, hogy mi ez a pénzügyi buborék. Ez azt jelenti, hogy a valós értékek többszöröse forgott a tőzsdéken
részvények formájában. De ez nem csak az ingatlan piacra volt érvényes, hanem nagyon sok más piacra, korábbi válságokra is jellemző volt, hogy voltak ezek például a junk részvények, a szemét részvények, ez magyarul így lehetne lefordítani, hogy kitaláltak mindenféle nem létező dolgot, és azt fölvitték a piacra, és a részvényeit árusították, és azon, akik ezzel foglalkoztak, hihetetlen összegeket nyertek. Most az egésznek a lényege nem az, és ráadásul ezt úgy hívták, hogy innovatív vagy kreatív pénzügyi technikák. Most ezek az innovatív és kreatív pénzügyi technikák, ezek azt eredményezték, hogy a nemzetközi tőzsdéken tulajdonképpen a világ összes megtermelt GDP-jének kb. Az 1000-szerese, de lehet, hogy 2000-szerese forgott pénzügyi tőkeként. Tehát ez a buborék sokkal nagyobb, mint az amerikai ingatlanpiac. Ez elkezdett kidurrani, és várhatóan tovább fog durrogni. Tehát itt az a fajta globális pénzügyi rendszer, ami arra épült föl, hogy a különféle országokban dolgozó, termelő emberek munkájából hogy lehet 1000-szeres hasznot leszedni, ez most kezd kidurrani. Tehát ez van mögötte. Mennyire vagyunk most ebben a buborékban, illetve ennek a buboréknak a kipukkanásában? Tehát ez most még egy felvezető szakasz, amit most tapasztalunk, vagy ez már a válság, vagy még csak annak az előszele? Itt két dolgot kell világosan látni, hogy a magyar gazdaságnál nem csak a globális válság hatásai érződnek. Tehát nem azért vagyunk válságban, mert elért minket a globális válságnak a szele, vagy a széle, vagy valami, és majd húz befelé, mint az örvény. A kormányzat, Gyurcsány kormány ezt mondja, a kormányzati kommunikáció ezt mondja, ez nekik úgy jött, mint egy mentőangyal. Ugye attól kezdve el lehet feledkezni arról, hogy itt 2002 óta a magyar gazdaság tudatos tönkretétele folyt, és folyik továbbra is, ugye, hogy a 2002 óta egy olyan hibás gazdaságpolitikát folytatott a kormány, ami az ország nagymértékű eladósodásához vezetett. Ez olyan, mint amikor jön egy járvány, egy influenza járvány, és akinek az immunrendszer rendben van, az túléli, annak semmi baja nincsen. Ha valakit egy legyengült immunrendszert kap meg a járvány vírusa, az belebetegszik, meg bele is, rossz esetben még bele is halhat. Ugye, tehát a magyar gazdaságra az jellemző, hogy egy lebetegített, gyenge gazdasági immunrendszer rendelkező országot talált telibe a globális válság. Pont ezért ebből vannak a legfőbb gondjaink, hogy azokat a kilábalási technikákat, amelyeket a nálunk szerencsésebb helyzetben levő országok alkalmazni tudnak, azt úgy tűnik, legalábbis ez a kormány ezt mondja, ezt majd erről később beszélünk, én ezt vitatom, hogy így van, hogy azokat mi nem tudjuk alkalmazni. Igen, nyilván ez hozzátartozik az is, hogy egyáltalán a magyar gazdaságot, a magyar termelőgazdaságot tönkretették, és feltehető, hogy ez is mélyítette el a magyarországi válsághelyzetet annyira, amennyire már most is érezzük, és várhatóan ugye ennél is jobban. Beszélnek államcsődről. Vannak, akik azt mondják, hogy már államcsőd van, csak ugye az IMF-nek a hitele az, ami pillanatnyilag még áthidalja ezt, de vannak olyanok is, akik azt mondják, hogy majd most már be fog következni. Kérdés az, hogy mi is ez az államcsőd, hogy fogják érzékelni az emberek, mi várható? Köznyelvi megfogalmazásról, hogy közérthető módon az államcsőd azt jelenti, mikor egy országnak a külső és belső fizetésképtelensége beáll. Tehát nem képes a külső adósságait fizetni, és itthon nem képes a menti kötelezettségeit fizetni, tehát nem tud béreket, fizetéseket, egyebeket, ugye közszolgálati funkciók ellátása, rendőrség, egészségügy, oktatás, stb. Ezekre a pénz nem fog rendelkezésre állni. Na most
Magyarország esetében az a helyzet, hogy tavaly októberben súlyoltuk a külső államcsőd, tehát a külső fizetésképtelenség határát, ugyanis a magyar államkötvényeket a nagyon-nagyon magas, nemzetközi összehasonlításban magas kamatok ellenére senki nem akarta jegyezni. Tehát ezért kellett fölvenni ezt a 20 milliárd eurós megahitelt, amit nem csak a Nemzetközi Valuta Alap, hanem az EU és a Világbank is, ugye egy hármas konzorcium adott, amiről annak idején kiszámolták, hogy ez egy évre elegendő. Tehát március végéig, ez egy nagyon ravasz trükk volt, tehát hogyha jövő márciusban lesznek a választások, akkor biztos, hogy a következő kormány egy kiüresített kasszát fog találni. Tehát a csőd közepén találja magát lényegében? Igen, de a helyzet ennél rosszabb, ugyanis az akkori számítások azok egy 250-270 eurós árfolyam mellett, tehát forint-euró árfolyam mellett lettek kiszámítva, és akkor még csak ilyen 1,5-2%-os visszaesésével kalkuláltak a magyar gazdaságnak. Most azóta kiderült, hogy a helyzet ennél sokkal, de sokkal rosszabb. Most már ugye 300 fölött van az stabilan az euró árfolyam, és nem kizárt, hogy megy feljebb, 320-340, és határa csillagos ég, nem tudjuk, hogy hol fog végződni, és már nemzetközi jegyzett kutatóintézetek is, tehát fontos véleményalkotó és megalapozott gazdasági véleményeket mondó nemzetközi szervezetek is azt mondják, hogy a magyar gazdasági visszaesés idén elérheti az 5 vagy 6%-ot. Én ennél pessimistább vagyok, én azt gondolom, hogy legalább 8 lesz. Tehát egy nagyon mély visszaesés. Mit jelent ez a fölvett hitel szempontjából? Előbb el fog fogyni. Tehát amiről azt gondolták, hogy március végéig ki fog tartani, az valószínűleg szeptember-október végére el fog fogyni az a pénz. Tehát akkor ebben az esetben elképzelhető, hogy szeptember-október környékén, ha nem tudnak már újabb hitelhez semmiképp se hozzájutni, kénytelenek lesznek bejelenteni az államcsődöt. Most ugye, igen, ugye, de ez még előrébb is jöhet. Tehát, hogyha megindul, vagy tovább megy a forint leértékelődése. Már volt egy lakossági pánik, erről lehet tudni. Az emberek elkezdték kivenni a forint megtakarításaikat, és átváltani euróra. Na most, ha ez tovább folytatódik, és az emberek megrohanják a bankokat, akkor a bankrendszer össze fog omlani, ugyanis hát ez köztudott, hogy a bankok a náluk elhelyezett pénzt azt forgatják, tehát kihelyezik, van egy kötelező tartalékráta, amit a Nemzeti Bank határoz meg, ez általában 20% körül van, ugye, tehát 20%-ot benn kell tartani. De mi van akkor, hogyha az emberek mondjuk az elhelyezett pénzük 80 vagy 90%-át ki akarják venni, könnyű belátni, hogy abban a pillanatban összeomlik a bankrendszer. Ha a bankrendszer összeomlik, abban a pillanatban a költségvetés is más okokból is omlani fog. Mondok egy dolgot, ugye a vártnál nagyobb recesszió, tehát gazdasági visszaesés, az azt fogja eredményezni, hogy sokkal több munkanélküli lesz, akik tehát kevesebb lesz a jövedelemadó, nyilván vagy egy munkanélkül nem fizet jövedelemadót, fogyaszt, amit fogyaszt, jóval kevesebbet, mint ha jövedelme lenne, ugyanakkor munkanélküli segélyt kell nekik fizetni legalább 6 hónapig a fennálló rendelkezések alapján, tehát a költségvetési kiadások megnőnek. Tehát az államháztartás is egy sokkal kritikusabb helyzetbe jut, és nem biztos, hogy az összes kifizetését fogja tudni teljesíteni. Tehát itt akkor további megszorítások. Ez egy ördögi kör, ez egy olyan spirál, ami lefelé visz, mint az örvény, és az alján csak megfulladni lehet. Vannak vélemények, amelyek szerint ilyen probléma nem állhat elő, hisz saját kezükben tartják ugye a pénzteremtés lehetőséget a bankok, ahogy ezt már több munkában, illetve több információ alapján is hozzájutottunk, hogy a bankok a náluk elhelyezett betétek, illetve pénzügyi keretek sokszorosát teremtik pénzként.
vannak olyan vélemények, hogy a kormányzat majd esetleg ehhez az eszközhöz folyamodik, és teremt pénzeket. Van-e ennek reális alapja, vagy ez egy... Van, de hát ez egy másik pokoli következménye. A bankok hitelpénzt tudnak teremteni. Már nem nagyon valószínű, hogy az emberek ebben a helyzetben újabb hiteleket fognak fölvenni, de elképzelhető, hogy ugye akinek nincs más lehetősége, az akár szörnyű magas kamatokra, és hát már most uzsolya kamatokra adnak pénzt, tehát ez a THM-nek nevezett 24 meg 25%, ez kimeríti az uzsolya kamat fogalmát. Tehát elképzelhető, de ez viszonylag korlátozott lesz. Van egy másik lehetőség, ugye a Magyar Nemzeti Bank az rendelkezik emissziós joggal, tehát lehet nyomtatni papírpénzt, aminek nem lesz fedezete, de ez inflációt fog eredményezni. Ez egy közgazdasági alaptétel, hogy a forgalomba kerülő pénz mennyisége többszörösen meghaladja a forgalomban levő áruk tényleges és szolgáltatások tényleges értékét, akkor azt ki lehet számolni, ez egy egyszerű egyenlet, hogy akkor ebből mekkora infláció lesz. Tehát lehet csinálni 50, meg 100, meg 1000%-os inflációt is, tehát ilyen Brazil, vagy időben volt Izraelben is ilyen magas infláció, tehát azt is meg lehet csinálni, ami még nagyobb csapás. Tehát a nagyfokú munkanélküliség és az a fajta infláció, amikor az emberek a megkapott fizetésüket már másnap csak fele annyi értékkel tudják árulra fordítani, mint azon a napon, amikor megveszik, az meg azt fogja eredményezni, hogy hihetetlen nagy áruhiány lesz, mert az emberek meg fogják rohanni az üzleteket, és fölvásárolnak mindent a pénzükért, amíg annak valami értéke van. Nincsen sok válasz. Azért nincsen, mert elkúrtuk. Nem kicsit, nagyon. Európában ilyen böszmeséget még ország nem csinált, de mit csináltunk. Meg lehet magyarázni. Nyilvánvalóan végig hazudtuk az utolsó másfél-két évet. Teljesen világos volt, hogy amit mondunk, az nem igaz. Annyival vagyunk túl az ország lehetőségein, hogy mi azt nem tudtuk korábban elképzelni, hogy ezt a Magyar Szocialista Párt és a liberálisok közös kormányzása valaha is megteszi. És közben egyébként nem csináltunk semmit 4 évig. Mondani olyan jelentős kormányzati intézkedést, amire büszkék lehetünk azon túl, hogy a szarból visszahoztuk a kormányzást a végén. Semmi. Ha el kell számolni az országnak, hogy mit csináltunk 4 év alatt, akkor mit mondunk? Azt mondjuk el, hogy rohadt életben jöttek pár napig, megmerték tenni, és nem szarakodtak azon, hogy hogyan francban lesz majd az útiköltség elszámolásuk, bassza meg. Jöttek párak, akik megértették, hogy Egy esetleges államcsőd bekövetkezése, illetve az államcsőd bekövetkezése milyen konkrét hatásokkal lehet a lakosságra, a hétköznapi emberekre? Mit érzékelhetnek, amikor ez bekövetkezik, és amikor ez már kivéthetetlenné válik? Előre akarom bocsátani azt, ez nagyon fontos dolog, hogy az államcsőd bekövetkeztét nagymértékben föl fogja gyorsítani az, hogyha nem lesznek előrehozott választások. Tehát ha a Gyurcsány kormány különféle klónjai alakulnak meg,
Surányi, Bokros, Glac, Vértes András, és még lehet majd neveket mondani, Gyurcsány, mint a bűvész a cilinderből majd kihúzogat különféle nyuszikat, azoknak ugyanaz lesz a feladatuk, ami a Gyurcsány kormánynak volt, hogy a külföld felé elérje azt, hogy az ország fizetőképes maradjon. És érdemes figyelni a közszolgálati rádiót meg tévét, másról sem szól, mint hogy a nemzetközi pénzügyi piacok ki iránt vannak bizalommal. Hát könyörgöm, egy ország kormányát az kell, hogy meghatározza, hogy a nemzetközi pénzügyi piacok ki iránt vannak bizalommal. Őnekik van szavazati joguk, és 10 millió magyar állampolgár, jó, ebből ugye 6 vagy 7, aki választójoga rendelkezik, meg nagykorú, azok választójoga az kevesebbet ér, meg döntéshozatali képesség az kevesebbet ér, mint a pénzügyi piacoké. Tehát teljesen nyíltan és szemérmetlenül közlik ezzel, hogy ha az embernek van füle, akkor hallja, hogy nem az számít, hogy a magyar polgár éhendöglik, vagy mit akar, hanem az számít, hogy továbbra is az adóprés, meg az adós rabszolgaság intézménye, amiben a magyar lakosság nagy részét belehajtották, ez működjön. És ehhez a megfelelő embereket akarják odarakni. Na most, tehát ezt most azért bocsátottam előre, ugye, mert az volt a kérdés, hogy az államcsőd hogy fog jelentkezni, de nem felejtettem el. Az államcsőd sokkal el fog jelentkezni, ha egy klónkormány jön. Azért mondom, hogy klónkormány, mert ez totál mindegy, hogy ki fog az élén állni, az egy Gyurcsány klón lesz. Akár Surányi, akár Bokros, akár Glac, akár Vértes, és még sorolhatjuk a neveket, tehát a cilinderből még számtalan nyuszi előhúzható. Az államcsőd abban fog megnyilvánulni az egyszerű lakosság számára, hogy akadozni fognak a pénzkifizetések, tehát az állami pénzkifizetések, tehát először mondjuk később kapja meg a fizetését, hónapokkal később. A bankoknál nem, hogy hitelt nem lehet fölvenni, hanem be fog állni egy olyan állapot, amikor zárulni fogják a betéteket. Tehát a lakossági megtakarításokat is. Először mondjuk, hogy a hitelkártyát csak X összeget lehet fölvenni egy hónapban, vagy a lekötött hitelekből csak ennyit, vagy betétekből csak ennyit, vagy annyit lehet. A következő lépés, amikor ezt befagyasztják, a következő lépés, mikor a forint átváltását devizára megakadályozzák, akkor ugye a fekete piaci árfolyam el fog szaladni, akkor már nem arról lesz szó, hogy 300 vagy 320, hanem 500 vagy 1000. Úgyhogy... Nyugdíjakkal? Hát azt fogják először levágni. Ugye a nyugdíjasok történetesen az a réteg, amelyik a legkevésbé veszélyes a hatalom fönnállására. A Kossuth téren se láttuk azt, hogy 2 millió nyugdíjas kint tüntetett volna, mert betegek, öregek, stb. Tehát nehezen mobilizálható. Eléggé szomorú képet vetít előre. A kérdés az, hogy ha történetesen egy olyan csoda történne, hogy valamilyen módon a rendszer, ez a jelenlegi rendszer megbukna, és egy teljesen új lapokkal induló kormányzat, vagy egy teljesen új lapokkal induló parlamentális képviselet kezdené venni kezébe az ország irányítását, akkor az ő számukra teljesen tiszta lapokkal lenne valamilyen lehetőség, hogy ebből a rendkívül mély helyzetből mondjuk rövid éveken belül, 3-4-5 éven belül az országot legalább egy olyan szintre fölemelje, mint amilyen mondjuk a 2000-es évek elején, vagy az 1990-es évek közepettáján volt az ország. Ugye ez sem volt egy olyan kimagasló, de jobb volt a jelenlegi állapotnál. 2 dolgot kell csinálni az első kormánynak, és itt visszakanyarodnék oda, amit az előbb mondott, nem 3-5 év, persze attól függ, hogy meddig megyünk le a bugyrokban. De most egy év alatt meg lehetne oldani a helyzetet. Pedig nagyon rossz, de most egy éven belül meg lehetne. Ugyanis azt kell látni, hogy a gazdaság 2 csapdában vergődik. Van egy kamatcsapda, és van egy adósságcsapda.
A kamatcsapda az az, hogy a Magyar Nemzeti Bank rákényszerül a folyamatos kamatemelésre, de a kamatemelés az rossz a lakosságnak, ugye akik el vannak adósodva, pláne mondjuk svájci frank alapú hitelekkel, mert egyre nagyobbak lesznek a törlesztő részleteik, rossz az önkormányzatoknak, rossz az államnak, mert az államadósságunk kamatterhei is megnőnek emiatt, és főként rossz a vállalkozóknak, mert ekkora kamat feltételek mellett senki nem vesz föl hitelt, mert jóval fölötte van a kamatfizetési kötelezettség a várható profitrátának. Hát senki nem bolond úgy beruházni, hogy veszteséges vállalkozást csináljon egy hitelfelvétellel. Tehát nagyon le kéne vinni a kamatokat. Ehhez az első feltétel, hogy ki kell szabadítani a magyar bankrendszert a lakáshitelek fogságából. Nem azt mondom, hogy minden hitelt, mert aki luxuscikket vett felelőtlenül, mert plazma tévét a putriba, hát az szívja meg, nem érdekel. De családok tízezrei, fiatal házasok, akik gyereket vállaltak arra, hogy olcsó hitelből vesztek maguknak lakást, azok most szembenéznek a kilakoltatás rémével. Lakások tízezrei kerülhetnek potonpénzért ráverésre, miközben a benne lakó, még ha kiköltöztetik is, még tovább viszi a tartozás egy részét, pont azért, mert majd potonpénzért lesz elárverezve, tehát az még az adósságát sem fogja fedezni. Tehát abból a 20 milliárd euróból, amit mi kaptunk, az föl lehetne használni egy részét kreatív módon is, tehát nem csak arra, hogy akkor most eddig elég és fizetem be az adósságaimat, hanem megpróbálom belőle élénkíteni, vagy megpróbálnám belőle élénkíteni a gazdaságot. Az első dolog az lenne, hogy létre kellene hozni egy állami bankot, amely ezeket az ingatlan hiteleket kezeli, összegyűjti, a rossz hiteleket, oda kigyűjti őket. A Magyar Nemzeti Bank tud egy úgynevezett swap megállapodást, tehát ez valutacsere a Svájci Nemzeti Bankkal csinálni, hogy ezt a svájci frank ezt átváltja forintra, a forintban még ugye konvertibilis, tehát ezt meg lehet oldani. Fix kamatozású forint hitelekre kellene fizethető feltételekkel átváltani, és ezt ebbe a Magyar Ingatlan Bankba, vagy bárminek nevezzük, de lehet a fejlesztési bankon belül is egy külön részleget létrehozni, tehát nem kell feltétlenül egy új intézmény, oda kigyűjteni. Ez mit jelent, hogy nem a teljes bankrendszer fog tönkre menni a rossz hitelek miatt, hanem kigyűjtöm az egészet, és állami támogatással csinálok egy bankot, amelyik ezt tudja menedzselni. Annak se kell veszteségesnek lenni, viszont felszabadulnak a bankok, a Magyar Nemzeti Bank elkezdheti a kamatcsökkentést, ha a kamatok lecsökkennek, majd fogok mondani egy megdöbbentő számot, akkor el lehet kezdeni az olcsó hiteleket kínálni a vállalkozóknak, és beindulhat a vállalkozási szféra. Most a példa, amit mondani szerettem volna, ugye Csehországban az alapkamat az 2,25%. Magyarország az olyan 14 fölött van. Ennek következtében mi csak az adósságszolgálat, az éves adósságszolgálat kamatterheire évi 1400 milliárd forintot fizetünk ki. De ez még lehet rosszabb is, hogyha tovább nőnek a kamatterhek. A 2,25%-os kamatteher mellett, tehát a cseh kamatteher mellett, ez körülbelül 400 milliárd alá lemenne. Tehát 1000 milliárd forintot, jóval többet, mint amit most költségvetési további megszorításokkal ki akar a lakosságból préselni a kormány, meg lehetne takarítani. Tehát egyrészt nem kellene elvonni a 13. havi nyugdíjakat, nem kellene elvonni a közféra 13. havi fizetését, működtetni lehetne legalább a meglévő szinten a közszolgáltatásokat, és még maradna egy pici pénz a gazdaság élénkítésére is. Tehát én erre mondom, hogy azt a pénzt azt kreatív módon is föl lehetne használni. Nem csak arra, hogy na most akkor havonta mennyit kell belőle kifizetni, mert máshonnan nem megy, mert nem jön be ide a pénz. Hát amíg ez a kormány van, vagy ennek a klónjai lesznek, nem is fog bejönni.
A második pedig az adósságcsapda. Na most ezt csak egy nemzeti kormány képes kezelni, föl kell vetni egy nemzeti kormánynak mindenképpen azt, hogy az eddigi adósságállományunkból a már többszörösen kamatok formájában kifizetett adósságoknak az eltörlését kezdeményezzük, erről megkezdeni a nemzetközi pénzügyi tárgyalásokat. Szerintem 50-60%-át a magyar adósságállománynak ilyen módon le lehet írni, a maradéka pedig átütemezést kell kérni. Abban a pillanatban lélegzetvételhez jut az ország. Abban a pillanatban itt megindult a gazdasági növekedés. De mondom, az két feltétel van, és ezek egyszerre érvényesek. Ki kell törni a kamatcsapdából, és ki kell törni az adósságcsapdából. Az összes többiről utána lehet gondolkozni, hogy most akkor hogyan tovább, meg nem tudom, hogy micsoda. De a fuldokló azért általában nem azon gondolkozik, hogy holnap után hol épít házat, hanem arról gondolkozik, hogy most ezt megúszál megfulladás nélkül, ki tud-e jönni az örvényből, vagy sem. Tehát először ki kell hozni a fuldoklót az örvényből, aztán utána gondolkozhatunk azon, hogy építünk nem házat, hanem hazát. Krasznai Zoltán, köszönjük szépen az információkat, és köszönjük, hogy el tudott jönni a stúdiónkba. Az elkövetkezendő adások során, ha elfogadja újabb meghívásunkat, akkor ismét szeretettel látnánk a stúdiónkban. Nagyon szívesen. Most is szívesen jöttem. Köszönöm szépen. Kutyaként alázva, mellékúton járva, repülél madárként egekig, tárgykivédőn szárnyad, emeld magasba arcod, várj egy jobb világot. Jöjjön el a te országod, jöjjön a te országod.
Valóság. Hírek, információk, amit a hatalom cenzúrázott, a média kihagyott vagy torzított. Valóság. A reális hírműsor. Az Országgyűlés március 2-án elfogadta a törvényjavaslatot, amely szerint azok, akik 2008. szeptember 30-a után vesztették el munkájukat, és emiatt nem tudják törleszteni a lakáshitelüket, de regisztrált munkanélküliként igazoltan állást keresnek, 2 évig az állam készfizető kezességére támaszkodhatnak. A munkanélkülinek viszont vállalnia kell, hogy lakáskölcsönéből havonta legalább 10 000 forintot fizet. Az állam az eredeti törlesztő részlet és a 10 000 forintnyi havi fizetés közötti összegre vállal kezességet. A szerződésmódosításért a bank nem számíthat fel díjat. A kezesség csak azoknak jár, akik 20 millió forintnál kevesebb hitelt vettek fel, és a fedezetül lekötött lakáson kívül nincs másik ingatlanuk. További kikötés, hogy a teljes családnak a jelzáloggal terhelt lakásban kell laknia. A programban tehát, amiről a Pénzügyminisztérium és a Magyar Bankszövetség folyamatosan tárgyal, csak azok vehetnek részt, akik megfelelnek ezeknek a feltételeknek. Az állam készfizető kezességét azonban ők is legfeljebb 24 hónapig vehetik majd igénybe. Igaz, esetükben az állam eltekint a kezességvállalás díjától. Azzal viszont számolniuk kell a forint vagy deviza alapon eladósodott hiteleseknek, hogy az állam később az adókhoz hasonló módon fogja behajtani rajtuk ezt az összeget. Kovács Tamás legfőbb ügyész közleményében azt írta, hogy az ügyészség minden ügyben politikai befolyástól mentesen jár el, és egész tevékenységével a jogállam értékrendjének megerősítésére törekszik. Ezt a nyilatkozatot szánta Gyurcsány Ferenc azon kijelentésével szemben, amelyben kritizálta a bíróságok és az ügyészek tevékenységét, és politikai elfogultságot vélelmezett az igazságszolgáltatás működése során. A főügyész közleménye a 2006-os események óta lefolytatott koncepciós perek 2-es ítéletei, valamint az általa szignált elutasítás a választási csalásokkal kapcsolatos, tényszerű bizonyítékokat tartalmazó, a kormány ellen benyújtott vádindítvány tükrében meglehetősen kétséges. A Strasbourgi Nemzetközi Bíróság elé került ügyek száma is jelzi, Magyarországon valóban igencsak kétségbe vonható számos bíró, ügyész és maga a főügyész tevékenysége, politikai függetlensége. Ez a jelenség azonban nem a Gyurcsány által jelzett Fidesz érdekei irányába elmozdult ítélkezési gyakorlatot, hanem éppen ellenkezőleg a mindenkori hatalom, így most a kormány érdekeinek kiszolgálását jelenti. Az elmúlt hónapok felmérései azt mutatták, hogy jelentősen nőtt a munkanélküliek, valamint a hajléktalanok száma. A munkanélküliség aránya a legújabb eredmények szerint elérte a munkaképes társadalmi réteg 10%-át kitévő létszámot. Azonban becslések szerint ez a szám akár 15-18%-nál is több lehet, mivel a statisztikák csak a regisztrált munkanélkülieket tüntetik fel. Májustól a fővárosi közterületfelügyelők is trafikpaxozhatnak Budapest utcáin. Barna Sándor, a közterületfelügyelet vezetője elmondta, hogy a BKV jegyellenőrzési rendszerében is levánthatják a biztonsági őröket, a felügyelők ugyanis előállítási jogkörrel is rendelkeznek. Civil szervezetek fenntartással fogadják a különleges jogkörrel felruházott hivatalt, mivel szerintük így szinte egy újabb rendőrség jön létre a megfelelő ezirányú jogi rendszabályozás nélkül. Az előállítási jogkör gyakorlati alkalmazása során az sem világos, hogy alkalmazhat-e akár testi kényszert egy nem rendőrségi hatáskörrel rendelkező testület. Persorozat indult március 2-án a BRFK ellen, amelyben a fővárosi bíróságnak döntenie kell a sértett felperesek által megjelölt témában, vagyis, hogy 2006 évében feloszlatott összes politikai tiltakozó demonstráció felszámolása jogellenes volt. Respik László szerint ez a per történelmi jelentőségű, mivel 1956 óta ilyen jelentős érdeksérelmekkel járó durva és sokakat szó szerint érintő rendőrségi tömegbántalmazás még nem volt. A perben 220 felperes szerepel, és tanúként kívánják megidézni az akkori rendőri vezetőt, Gergényi Pétert, aki folyamatosan betegségre hivatkozva ennek nem tesz eleget, valamint Gyurcsány Ferencet, aki sajtóbéli állítása szerint személyesen adott utasítást a tüntetések kezeléséhez. A Magyarok Szövetsége szervezőiről 2009. március 21-én 11 óra 13 perckor megjelentetett tudósításban az MTI valótlanul állította,
hogy a Magyarok Szövetsége zászlóbontó nagygyűlésén a szervezők felhívták volna az embereket arra, hogy többek között megemlékezzenek a 90 éve alakult első köztársaság elárulásáról, a tanácsköztársaság kikiáltásáról, valamint az első MSZP megalakulásáról. A valóság az, hogy ezek az idézett kijelentések a rendezvényen el sem hangzottak. A Magyarok Szövetsége zászlóbontásán megjelenő 2000-2500 vidéki és fővárosi polgár előtt a szervezők azt fejezték ki, hogy az ország érdekeiért cselekvő szervezetek és személyek összefogása, egységének megteremtése révén képzelik el a nemzet sorsának jobbra fordítását. A mozgalom nem áll szövetségben pártokkal, azonban olyan társadalmi erővé válik, amely képes lesz annak elérésére, hogy hazánk belső és külső folyamatai kizárólag aszerint történjenek, közölte Herpai Sándor szervező. A kisebb területi kórházak bezárását is jelentheti a kormányzat döntése alapján az egészségügytől elvont 30 milliárd forintnyi támogatás. A nagyobb úgynevezett súlyponti kórházak esetében a megnövekvő esetszámok miatt ugyan növekedhet a kórházi támogatás mértéke, de több és szigorúbb ellenőrzésre számíthatnak. A pénzhiány ellehetetleníti az egyébként rendkívül fontos betegségmegelőzéssel foglalkozó ágazatokat. A kisebb rendelőintézetek és klinikák pedig kénytelenek lesznek működésüket jelentősen korlátozni vagy megszüntetni. A lakosság amúgy is tarthatatlan színvonaltalan egészségügyi ellátása a kormányzat kaotikus pénzpolitikája miatt ebben az évben is tovább romlik. A Föld órája 2007-ben indult hódító útjára Ausztráliából, Sydney városából, amikor 2,2 millió család és üzleti vállalkozó kapcsolta le a villanyt egy órára. Rövid idő alatt világméretű mozgalommá terebélyesedett. Az idén is március 28-án megrendezett lámpaoltás energetikai szakemberek szerint nem feltétlenül szolgálja a takarékoskodási célt, mivel a több millió fogyasztó újraindítása, újrakapcsolása energetikai sokként érinti a szolgáltatók rendszerét, így a fogyasztás a takarékossági óra letelte után megsokszorozódik, és lényegesen nagyobb fogyasztást eredményez, mint a folyamatos üzem esetén. A hasonló takarékossági akcióknak inkább akkor lenne értelme, ha például a megújuló energiatermelés irányában fejtenék ki hangsúlyos tevékenységét a világméretű mozgalom. A március 15-i jogszerűtlenségek, rendőrségi túlkapások és jogsértések kivizsgálásába kezdett több civil szervezet. A demonstrációkon, a rendezvényeken és a különböző eseményeken készült videó, valamint fényképfelvételek összegyűjtését, regisztrálását, a tanúk vallomásainak felvételét követően képi és írásos anyagot állítanak össze, amelyet eljuttatják többek között az ENSZ Emberjogi Bizottsága elé, kérve a jogsértések kivizsgálását. Mint ismeretes, a hatalom a nemzeti ünnep során többek közt olyan alapvető emberi jogokat sértett meg, mint a gyülekezés és a véleménynyilvánítás szabadsága. Ezek a jogsértések az 1990 előtti egypártrendszeri diktatúra módszereit idézik, amely nem történhetnek meg egy magát demokratikus jogállamnak nyilvánító köztársaságban. Idén januárban kevesebben születtek és többen haltak meg az országban, mint tavaly ugyanebben az időszakban, közölte szerdán közleményben a Központi Statisztikai Hivatal. A természetes fogyás 3384 főről 3849 főre emelkedett, a népesség lélekszáma 10.028.000 fő volt. Az előzetes adatok szerint januárban 8383 gyermek született, ami 2,1%-kal kevesebb az egy évvel ezelőttinél, és ez 177-tel kevesebb újszülöttet jelent. A halálozások száma 12.232 volt, ami 2,4%-kal, azaz 288-al több, mint a tavalyi év első hónapjában. A szomorú adatok hátterében a lehetetlen életkörülmények, a kilátástalanság, a jövőtől való félelem áll. Jelentősen nőtt országszerte a hajléktalanok száma. Egyre többen vannak a fedél nélkül maradtak közt a lakásmaffia és a szociális bűnözők áldozatai, de jelentősen nőtt az alternatív hajléktalanok létszáma, vagyis azoké, akik munkahelyük elvesztése, családi problémák vagy adósságuk miatt kerültek utcára. A helyzet mind tarthatatlanabbá válik. A Budapesti Módszertani Szociális Központ legfrissebb felmérései szerint a nyár folyamán úgynevezett hajléktalan boom várható, ami Budapest esetében a jelenlegi 1400-nál több látható helyen meghúzódó hajléktalan
sokszorosát vetíti előre. És elhittük, hogy túl vagyunk már a nehezünk. Elhittük, hogy változott a rendszer, a hatalomban ismét az a néhány száz gangster, bal vagy jobb. Mindegy melyik oldal, az egyik állvós, a másik simán tolvaj. Pofátok nagy, zsebetek meg üveg, ugyanaz a személy, populista szöveg. Képviselőnek nem is olyan rossz dolog, körbevesz a család, haverok a sógorok, becsúszik néha valami állami tender. Csúnya dolog, de hát pénzben él az ember, mióta az eszemet tudom. Narancs tohányok, szegfűt pedig csak a temetőbe hordok. Duna partján bolha cirkusz, ez kell a népnek. Van-e a pártkasszában az autópálya pénznek? Itt az idő, kamár a kasszára, betelt a pohár, mindent a kukába. Itt az idő, kamár a kasszára, kutyáknak ütött az órája. Itt az idő, kamár a kasszára, betelt a pohár, mindent a kukába. Itt az idő, kamár a kasszára, kutyáknak ütött az órája. Az országban nem épül semmi, de a tája utcába tessék csak bemenni. Megtetszik ott látni, hogy hová lesz a vagyon. Nem vészel, csak átalakul, de nagyon. Az egészségügy zérus, az oktatás meg romokban, de nincsen semmi vész, mert fejemben a homokban csak zsebem lóg. Abból kifele, rövid ez a ciklus, valamit tegyetek már bele. Lehet az bánya, üdülő vagy tokaj, teljesen mindegy, csak én legyek a tulaj. Milliárdos kiszes meg a népnemzeti juppi, az állami megrendelés nem is rossz buli. Szegények sorsát ugyan a szíveden viseled, kétszínű köpenyek, nem is rossz viselet. Nem dolgoztál soha, de a számlád az vastag, budai villádat és apukátok adtad. Itt az idő, kamár a kasszára, betelt a pohár, mindent a kukába. Itt az idő, kamár a kasszára, kutyáknak ütött az órája. Itt az idő, kamár a kasszára, betelt a pohár, mindent a kukába. Itt az idő, kamár a kasszára, kutyáknak ütött az órája. Loptok, csaltok, hazudtok és öltök, az egyetlen fegyverem, hogy ellenetek költök. Plakátok a falakon, meg hangzatos szólamok, 15 éve valami egész másra szóltatok. Kidolgozom belem, közben nagyon nyom az adó. Parlamentben ott figyel a 400 naplopót, ahol elugatják nekem, hogy milyen jól élek. Közben az ország felében megállni jár a lélek. Ha lenne földön igazság, már régen lógnátok. Úgy húznám el nektek az utolsó nótátok. Szép reményű hajnalom, mi az országnak, hogy vidám. Nagyra becsült Bakó úr, értetek el korán. Viccinke hazánk, az ígéretek földje. Jól látszik már, munkátok gyümölcse. Nagyobb szarban vagyunk, mint annak előtte. Ez a szemétbrigád, a jövőnket előtte. Itt az idő, kamár a kasszára, betelt a pohár, mindent a kukába. Itt az idő, kamár a kasszára, kutyáknak ütött az órája. Itt az idő, kamár a kasszára, betelt a pohár, mindent a kukába. Itt az idő, kamár a kasszára, kutyáknak ütött az órája. Itt az idő, kapár a kasszára, betelt a pohár, mindent a kukába. Itt az idő, kapár a kasszára, betelt a pohár, mindent a kukába. Itt az idő, kapár a kasszára, betelt a pohár, mindent a kukába. Itt az idő, kapár a kasszára, kutyáknak ütött az órája. Itt az idő, kapár a kasszára, betelt a pohár, mindent a kukába. Itt az idő, kapár a kasszára, kutyáknak ütött az órája. Itt az idő, kapár a kasszára, betelt a pohár, mindent a kukába. Itt az idő, kapár a kasszára, kutyáknak ütött az órája. Reformpont. Civil köztéri rádióadás a civil ellenállás hullámhosszán a Rendszerváltó Fórum szerkesztésében. A Reformpont minden megjelent hanganyaga megrendelhető MP3 formátumban, interneten, a reformkukac.mailbox.hu címen, meghallgatható honlapunkon, a reform.extra.hu, illetve CD-n elvihető innen a helyszínről a készlet erejéig. Reformpont, amit a hatalom elhallgat.
Fórum. Aktuális témák és aktuális személyek műsora. Híreinkben is beszámoltunk róla, hogy dr. Grespik László 2006-os év folyamán a jogszerűtlen intézkedések ellen elindított egy pert, és nagyobb rálátása van, azt gondolom, a jogi részére, hogy milyen ellentétek voltak a 2006-os oszlatások folyamán, illetve a rendőri intézkedésekben. Egészen pontosan arról van szó, hogy 2006. október 23-án olyan oszlatás sorozat következett be Budapesten, egyrészt hajnalban a Kossuth téren, másodszor meg délután, az ünnepségek befejeződése után, amire nem volt példa gyakorlatilag 50 éve, pont az 1956-os forradalmi szabadságharc 50. évfordulóján, ugyanis hajnalban, október 23-án 3 évvel ezelőtt, vagy 2,5 évvel ezelőtt egy bejelentett és békés tüntetést oszlattak a Kossuth téren, hajnalban egyébként, és aztán utána, amikor az állami ünnepségek véget értek, délután az emberek vissza akartak menni, teljesen jogosan egyébként a Kossuth térre folytatni azt, amit elkezdtek, nevezetesen a Hazug Gyurcsány kormány elleni tüntetést. Ugye az Balaton-őszödi beszéd miatt kezdődött el a Kossuth téri tüntetés sorozat. No, hát az ünnepségek, állami ünnepségek után délután vissza akartak menni a Kossuth térre, nem engedték már őket. És utána a Kossuth tértől, ugye végig az Alkotmány utca és környékén, a Bajcsy-Zsilinszky út és környékén, aztán végig az Erzsébet térig, majd aztán a rendőrök benyomták a tömeget a Fidesz ünneplőkbe, akik meg az Asztóriánál voltak. Tehát erről a napról van szó, ahol ezen a napon, ezen a délutánon igen nagy emberi jogsérelmek következtek be, tömegesen mégpedig, és ezeket az emberi jogsértéseket hatóság követte el, mégpedig rendőrség. 15 napot ad a törvény arra, hogy egy tüntetés oszlatásának a jogszerűtlenségét valaki megállapítathassa bíróságtól, és mivel október 23-ához, hogyha hozzáadunk 15 napot, pont november 7-e jön ki, 2006. november 7-ével 230, vagy több mint 230 felperes nevében, tüntető nevében, őket képviselve adtam be a keresetlevelet a budapesti rendőrfőkapitányság alperes ellen. Ilyenkor a fővárosi bíróság jár el, polgári bíróságként bár, de a közigazgatási polgári eljárás szabályai szerint egy fokozatú polgári perben. A pernek az a tárgya, hogy ez a kb. 230 tüntető azt kéri a bíróságtól, hogy mondja ki, hogy a 2006. október 23-ai tüntetés sorozatnak a szétverése, az oszlatása jogszerűtlen volt. Ennek a pernek csak ez a tárgya, tehát ebből kártérítési, ez nem kártérítési per, viszont két folytatása lehet, amennyiben megalapítja a bíróság azt, hogy jogtalanok voltak ezek az oszlatások, az összes. A helyszínen, én mesterségesen 6 helyszínre bontottam ezt, akkor nyilván már kártérítési vonzata is lehet, de egy másik perben. Ha pedig a bíróság azt mondaná ki, hogy mégis jogszerűek voltak ezek az oszlatások, akkor ez az ítélet a legfelsőbb bíróság előtt támadható, úgynevezett felülvizsgálati eljárásban, tehát tovább lehet vinni, de ugyanakkor tovább lehet vinni a Strasbourgi Emberi Jogi Bíróság elé is. Hát az esetnek ugye az a fő mondani valója, hogy 50 évvel az 1956-os forradalmi szabadságharc után Budapest utcáin vér folyhat, olyan vér, amit rendőr fegyverek ejtenek, békés, a véleményüket békésen kifejezésre juttató polgárokkal szemben. Most azokról nem beszélek, akik valóban azért mennek ki, hogy randalírozzanak, és a alantas ösztönéket éljék ki. Ezeket mi magunk is elítéljük, hanem azokról beszélek, akik valóban a politikai véleményüket békésen akarják kifejteni. No hát, azt hiszem köztudomású az a rengeteg hazudozás, amit a rendőrség körben már csapott. Sok mindent tagadtak ők,
Hát ugye volt olyan, hogy le is filmezték, bizonyíték volt rá, hogy földön fekvő tüntetőt rugdaltak a rendőrök, többen, védekezésre képtelenül, meg hát lovasroham volt, aztán többeknek a húsát átütötte a gumilövedék, szemét kilőtték több embernek, veszőfutásszerű verést rendeztek kocsmából kijövő embereken, akik onnan csak kijöttek és megverték őket, ok nélkül a rendőrök. Tehát magyarul ez olyan mértékű emberi jogsértés, hogy ez most a 21. században igazából már szinte azt mondanám, hogy nem csak jogszerűtlen, hanem kulturálatlan is. Barbár. Ügyvéd úr, látja-e annak lehetőségét, hogyha ezek a perek kifutnak egy olyan időben, hogy elévülés hatálya alá esik, akkor is utólag valahogy azért ezeket az embereket számon kéne kérni. Elévülés nem lehetséges, legalábbis a beindított per miatt. Legalábbis az eset közigazgatási, eljárási, tehát a jogszerűség megítélési vonatkozásában, illetve kártérítési vonatkozásában, hát elévülés nem fog bekövetkezni, mert egyrészt a folyamatban lévő per ezt nem hagyja, másodszor pedig a kártérítés miatt az igényt elő fogjuk úgy terjeszteni, hogy ez nehogy elévüljön. Az elévülés legfeljebb büntetőjogi szempontból jöhet szóba, az viszont már nem ennek az eljárásnak a tárgya. Itt most már nem és a jogi képviselőként, hanem mint független jogász gondolkodóként, vagy politizálóként tudom azt mondani, hogy nyilvánvalóan ez a társadalom most már, sőt nem csak a társadalom, úgy fogalmaznék, a nemzet jogos önvédelmi helyzetbe került az őt elnyomó államhatalommal szemben. Ez az önvédelmi helyzet egyrészt jelenti azt, hogy minden jogos eszközt meg kell arra ragadni, akár a hétköznapi életben, akár a hivatalos eljárások során, hogy akik ezt a jogos önvédelmi helyzetet, tehát hogy az állam támad már rá a nemzetre, ezt okozták, azokat ki kell iktatni. Most nyilván a kiiktatás szó nem azt jelenti, hogy fizikailag kell őket bántalmazni, hanem azt, hogy államhatalomban olyan embernek nincs helye, aki az államhatalommal nemhogy élni nem tud, de visszaél vele. Vagy fogalma nincs arról, hogy mik azok az emberi jogok, vagy mik azok a demokratikus társadalomban az emberi jogoknak a tiszteletben tartása. Sőt, a hazafias érzéseknek a tiszteletben tartása. Minden nemzetet a saját hazafias érzései tartanak, és a saját kultúrája. Tehát ebben a jogos önvédelmi helyzetben azt mondom, hogy természetesen a büntetőjogi elévülés nem lenne szabad, hogy ez bekövetkezzen, és erre nekem az a véleményem, hogy új államot kell létrehozni, új vezetőkkel, új szellemiséggel, aminek többek között az lenne például az alapelve, hogy aki az eddigi helyzetet okozta, azok felelősségre vonassanak, illetve többet az államhatalmat ne gyakorolhassák. De az is része kell legyen, hogy például az új szellemiségnek a része, hogy ne az ember legyen a költségvetésért, hanem a költségvetés az emberért. Tehát például gazdasági szempontból, pénzügyileg értve, például a külföldi államadósságnak a visszafizetésével kapcsolatosan az elengedésről, vagy átütemezésről, vagy részbeni elengedésről soha senki nem tárgyalt. Mindig fizetünk, mint a katonatiszt, és teljesen fölöslegesen. Ott van Lengyelországnak, Bulgáriának és más országoknak a példája, akik ezt megtették, és teljesen törvényesen, teljesen konszolidált módon szabadultak terhektől. Miért ne lehetett volna ezt megtenni Magyarországon? És egy új kormánynak ezt meg is kéne tennie, és ezt én már legalább 2002 óta hangsúlyozom, és igazolja az én szavaimat utólag ez a pénzügyi meg világválság, ami most van. Igenis, hogy a külföldi államadóssághoz hozzá kell nyúlni, és nem a megtakarításokat kell annyira már forszírozni, hogy az már a nép rovására menjen. Megint mondom, hogy ne az ember legyen a költségvetésért, hanem a költségvetés az emberért. Tehát új szellemiség, új emberek, új állam, új vezetés kell itt, és most itt az új szóba beleértem azt is, hogy mindenki, aki eddig Magyarországon az úgynevezett rendszerváltás alatt politikai hatalmat gyakorolt, pártállástól függetlenül, vizsgálja szépen fölül a saját hozzáállását, és vizsgálja azt meg, hogy mihez ragaszkodik jobban,
vagy mit szeret jobban? A székét, ahol ül, a beosztását, az egzisztenciáját, a pozícióját, vagy a népét? És a kettő között tessék választani. Mert ha nem, akkor megjósolom, hogy ha széles néptömegek számára minden mindegy lesz, milliók számára minden mindegy lesz, szó szerint éhség, tüntetés is már akár lehet, akkor én nagyon sok állami vezető helyében nem szívesen lennék az ő székükben, illetve hát arról van itten szó, hogy a magyar társadalomban százezrek, milliók, sőt milliók számára eljutottunk arra a pontra, amikor valóban minden mindegy kezd lenni, ugyanis a rendszer nem engedi azt meg százezrek számára, hogy a saját bevétele fedezze a kiadásait. Annak idején ez a rendszer halála lesz egyébként így. Ennek a gazdasági rendszernek, vagy politikai rendszernek a halála. Ez a mesterségesen alacsonyan tartott bérszint, jövedelemszint, ez az óriási közteherszint, amikor az állami költségvetés csak nyeli a pénzt, azt fogja okozni, hogy évek felhalmozódása során ez a kifizethetetlen rezsi, ez egy olyan fajta elégedetlenségbe fog átcsapni, ami kontrollálhatatlan lesz már. És itt jön az a mondat, hogy a forradalom nem értelmiségi műfaj. Tehát amikor már kontrollálhatatlan lesznek bizonyos folyamatok, akkor én nagyon sok állami vezető helyében nem nagyon szeretnék lenni. Azt elképzelhetőnek tartja, hogy a számonkérés az belátható időn belül, vagy ez a változás létrejöjjön. Tehát kívülről, mint civilek, ugye próbálnak sokan tenni a saját maguk területén, javítani az élethelyzetükön, vagy pici közösségeket formálva összetartani embereket a túlélés reményében, de azért mindenkiben benne van az a kérdés, hogy felelősséget kell vállalniuk hosszú távon azoknak az embereknek, akik idáig jutották ezt az országot. Tehát, hogy jogi részét, utólagos számonkérést, vagy akármilyen módon is előkeríteni a föld alól is azokat, akik... A számonkéréssel, vagy a számonkérés igényével én egyetértek, és nem csak a bosszú motivummal, hanem azért van itt egy reparációs lehetőség, tehát egy helyrehozási lehetőség. Ugye ez a bosszú az lezárhatná a múltat, de előremutató az lenne, hogy nem lehet büntetlenül, most tudom, hogy közhelyként hangzik, de sanyargatni a népet. Ez a Mátyás királyosan hangzik, de akkor is igaz. Ne lehessen büntetlenül sanyargatni a népet, és akik sok milliárdos vagyonra tettek szert az igazságtalan rendszerváltozás, illetve a nyilvánvalóan hát nagyon-nagyon aggályos rablóprivatizáció során, azok a vagyonokkal is feleljenek, és a társadalom jogos önvédelme az nem jelenti azt, hogy önbíráskodás is lehetne. Tehát az önbíráskodástól viszont óvaintek mindenkit, törvényesen ezt meg lehetne oldani. Én azt mondom, hogy ha az államhatalom megfelelő személyek, megfelelő csoportok kezébe kerülnének, akkor a jogalkalmazás megfelelő tudna lenni, még az adott jelenleg hatályos törvények és egyéb más jogszabályok alapján is. Tehát igazából itt a jogtudomány elég ősi ahhoz, hogy kidolgozza a lehetőségeket, ezzel csak élni kéne. Igazából a jogalkalmazókon múlna itt a megfelelő alkalmazás. Én azt mondom, hogy az államhatalom törvényes megragadásának és a méltatlanok kezéből való elvételének a módjain kell elgondolkodni. És utána megfelelő emberek kezébe adni a gyeplőt, és akkor meg lehetne ezt oldani, a helyzetet jogilag is, gazdaságilag is, de a legfontosabbnak jelen helyzetben az erkölcsi és hangulati változást tartom, a szellemiséget tartom, ugyanis egy jó hangulatú, jó szellemiségű, jó lelkiségű ország sokkal hamarabb talpra tud állni minden szempontból, gazdaságilag is, és mindenhogy, és ezek az alapok, amiket most leromboltak, vagy rombolnak, viszont én azt úgy fogalmaznék, hogy ezt nem hagyjuk. Tehát azt a szintet érte most már el, hogy most már nem csak egzisztenciális alapon
működik az, hogy nem lehet már hagyni, hanem most már szellemi alapon sem lehet, vagy elvi alapon sem lehet. Tehát akkora a rombolás az országban, hogy már ez így nem maradhat. Elképzelhetőnek tartja, hogy egy olyan népi, szabad, független bíróság tárgyalja ezt, ahol esetleg polgári személyek, mint esküdtek, ítélkeznének. Amennyiben a jogrendszert így átalakítja az új törvényhozás, akkor igen. Tehát én azt mondom, hogy amennyiben például a bíráskodásnak az eljárási szabályait új törvényalkotó, új szellemiség megváltoztatná, és ilyenné tenné, akkor ez lenne a törvényes. Nem, hogy lehetséges, ez lenne a törvényes. Nyilván ahhoz, hogy bizonyos törvények megváltoztathatók legyenek, többség kell. Legalábbis, hogyha parlamentáris demokráciában gondolkodunk, akkor legalább feles vagy kétharmados többség kellene. Akár alkotmányt is lehet nyilván változtatni, az 2/3 kell. Tehát a válasz az, hogy elképzelhető és lehetséges, de én a magam részéről a személyes véleményem, hogy ezt úgy kellene megcsinálni, hogy akár a nemzetközi jogot is szem előtt tartva, annak is megfeleltetve. Tehát magyarán törvényalkotás, jogszabályalkotás útján meg lehet csinálni azt, hogy akár esküdtszékeket felállítani. Miért ne lehetne? Hát az angol száz világ így működik évszázadok óta. Végül annyit mondanék, hogy én úgy látom, hogy az elnyomott nép már lassan tényleg eljut oda, hogy nem tud a régi módon élni, az elnyomóik pedig már nem tudják az elnyomó rendszert fenntartani, úgyhogy ezért mondom én azt, hogy most eljött egy történelmi idő, amikor valódi rendszerváltás lenne lehetséges. Szerintem győzelemre vagyunk ítélve, éppen ezért sose harcoljunk félelemből, és sose féljünk harcolni. Köszönöm szépen dr. Grespik Lászlónak, hogy elfogadtam meghívásunkat. Reform. Civil köztéri rádióadás a civil ellenállás hullámhosszán a Rendszerváltó Fórum szerkesztésében. Reform. Heti jegyzet. A Reform.hu aktuális cikkei. Kedves gyerekek, a mai napon a HoloGP-ről fogok mesélni. Hogy mi is az a HoloGP? Hát gyerekek, az valami olyasmi, ami hasonlít egyrészt a MotoGP-re abban, hogy itt is szóba kerülnek motorok, másrészt meg a holokausztra abban, hogy erről is kiderült, hogy mese az egész. De ne szaladjunk ennyire előre, ugyanis. Volt egyszer, hol nem volt, egy szegény, de nagyon lelkes magyar család, 2 derekas fiúgyermekkel, melyek közül a fiatalabbik Gergő, a bátyja pedig Gábor névre hallgatott. Mind a ketten világhíres motorversenyzők szerettek volna lenni, és a családjukkal együtt minden elképzelhetőt megtettek, hogy valóra válthassák az álmukat, ami szegény családról lévén szó csak ugyan fantasztikus vágy volt. Addig-addig küzdöttek, harcoltak azonban, hogy csodák csodájára végül mindkettőjük álma valóra vált bizonyos fokig, de különösen a nagyobbik Gáboré, aki a népe történelmének első gyorsasági motoros világbajnoka lett az Úr 2007. esztendejében. Nagy volt ám az ünneplés, hogy a föld majd belehasadt. Kész Armageddon lett belőle, mivel nagyon sokak közös álma volt, ez nem csak az övé. Miközben Gábor idáig jutott, az országában sajnos egy különösen gonosz király jutott hatalomra, akinek az volt a trükkje, hogy minden gazságról, amit csak csinál, be tudta bizonyítani embereinek éppen annak az ellenkezőjét. Aztán, ha meg néha napján nem sikerült a valóság szöges ellentétet elhitetni a néppel, csak annyit mondott, lári-fári. Na erről kapta a nevét Feri király, akit mostantól én is Lári Ferinek fogok nevezni. Hát ez a Lári a legkülönbözőbb gonoszságokat követte el a saját nép ellen, amióta csak a trónushoz férkőzött, és az Úr 2003. esztendejében elhatározta, hogy a nemzet versenypályáját, amin Gábor sikerei kezdődtek, mindenféle ok nélkül átalakítatja. A feladattal egyik csatlósát bízta meg, aki egyrészt alaposan be volt férkőzve az ország legfontosabb hírmondó műsorába, másrészt meg voltak mesteremberei is, akikkel úgy végeztethette el a munkát, hogy jusson is, megmaradjon is. Hát gyerekek, ez a pálya úgy át lett szabva, hogy a Gáborhoz hasonlók még csak ne ismerjenek rámenni, mert az aszfaltcsík 3 szegletében is olyan kelepcét helyeztetett el a gonosz Lári, hogy azt az egyszeri drótszamár terelgető nem veszi észre, mindjárt a magasságosnak számolhat be erről a mulasztásáról. Az eredeti pálya, ahol a 92. évben még a világ legjobbjai mérték össze vasparipáikat, potenciálisan életveszélyessé vált, és jól lehet a bátor nép amatőrfiai ezután sem hagyták el teljesen, a világ legjobbjai és a hazai versenyzőkkel együtt csak fitymálóan beszéltek róla.
De térjünk csak vissza a mi Gáborunkhoz, akit 2007 végén már borzasztóan ünnepelt a nép, és mindenki sóvárgott, hogy végre itthon is szurkolhasson neki, hogy hazai földön is nyerhessen derbit végre. Ez kellett csak a gonosz Lárinak. Rögtön kitalálta, hogy egy új, harmadik versenypályát kell építeni 2009-re a nagy alkalomra. Miért is ne gondolta, hiszen a történelmi elsőt már úgyis tönkretetette, a másikat meg, ami az ország a nyugati sarkában van, már rég eladták a sváboknak, tulajdonképpen nem is ez az országhoz tartozik. Lári, tudván, hogy a néptől időközben már szinte mindent elrabolt, elébe járult egyenesen a nagyságos nagy EU-nak. Hogy belőlük is kiszedje, amit csak lehet. Hát ez a ravasz Lári olyan hatásosan sírt itt, hogy a magasságos EU az egész kontinens lakosainak összekuporgatott pénzéből egy borzasztó nagy összeget, több mint 130 milliárd helyi fabatkának megfelelő európai aranypénzt adatott neki, hogy új pályát építsen. Be is harangoztatta a nagy hírt a gonosz király a csatlósain keresztül a sajtóban, mondván, hogy a hazai legnagyobb üdülőtó, a Holoton mellett egy új csodálatos pálya épül, és az lesz a neve, hogy Holoton Ring. Lári örömmel dörzsölte a kezét, mert a bejelentés olyan jól sikerült, hogy a nagyságos versenyszervező bizottság az operáciális tengely másik oldalán már a 2008. évben megerősítette, hogy Gábor népe 2009-ben 17 hosszú év után újra futamot rendezhet. Olyan boldog volt az Isten adta Lári elvette nép, hogy éhezve is ünnepelt, hisz mindenki erre várt Gáborral az élem. Gábor meg úgy fellelkesedett, hogy íziben el is jött korábbi világverő istálójától, és megalapította a Team Holoton Ringet, hogy még nagyobb dicsőséget hozzon nemzetének avval, hogy hazai pályáján, saját országa csapatában indulva nyer futamot. A szezon előtti teszteken meg is jelent az új Holoton Ring színeiben pompázó paripával, aminek a képei bejárták az egész világ sajtót. Ám miközben a nincstelennél lett Isten adta nép újjongott, Gábor meg borzasztóan készült a megmérettetésre, Lári király sem volt tétlen, elkezdte megvalósítani szörnyű gonosz tervét. Na, gyerekek, itt most meg kell állanunk egy kicsit, mert ezen a ponton néhány történelmi tényt meg kell ismernünk. Mindenek előtt tudnunk kell, hogy ilyen pályát építeni csuda nehéz dolog, alig van olyan tudós csoport széles a világban, aki ilyesmire képes. A teljes igazság az, hogy a világon majdnem minden ilyen pályát egy Hermann Tilke nevű bácsi tervezett, aki Germánországban lakik. Az is történelmi tény, hogy a világon még sehol nem blamálta magát egyetlen ország sem avval, hogy ki lett volna hirdetve a nemzetközi versenynaptárban, és a végén azért nem tudták megtartani a versenyt, mert nem is lett ott pálya, ahol a viadalt meghirdették. Még a földön futó malájusoknak is sikerült ezt megoldaniuk, akik koldus szegények és olyan együgyűek, hogy egy alkalommal a történelemben sikerült elszámolniuk a teljesítendő köröket egy versenyen, és így véletlenül egy körrel hamarabb intették le a futamot. Még ezeknek a furcsa népeknek is sikerült. Na de térjünk vissza a történethez. Nagy, várakozás teljes csend lett, és sokáig úgy látszott, hogy minden a legnagyobb rendben megy. A nép napról napra küzdött a megélhetésért, Gábor meg minden erejét labba vetve készült a versenyre, miközben az építkezésről szinte mindenki megfeledkezett. Aztán megviratt az úr 2009. esztendeje, és elkezdett a nemzetközi szervezőség, meg azok a honiak is, akik már ismerték a Lári Feri ígéreteit, érdeklődni, hogy hogyan is áll a pálya ügye. Döbbenetes dolog történt. Kiderült, hogy ez a gonosz Lári egy teljesen ismeretlen spanyol befektetői csoportot bízatott meg a tervezéssel és kivitelezéssel egyaránt. Egy olyan csoportot, akinek semmilyen referenciája sincs a világon. Egy olyan munkával, amit szinte csak egyetlen germánus brigád tud rendesen elvégezni évtizedek óta. Ráadásul azt se lehetett megtudni, hogy ki adta a megbízást pontosan. Igen, jól halljátok, gyerekek. Lári országában megtörténhet az is, hogy egy 130 milliárd fabatkás óriás beruházást, ami nem is Lári népének a pénzéből finanszírozandó, egy teljesen ismeretlen személy egy olyan ismeretlen külhoni cégnek ad ki, aki még egy szénabogjámt sem építettet igazolhatóan sehol. Fél évvel a futam előtt a nagy délrel durra beharangozott beruházásból még egy kapavágás se történt, annyi se. A temérdek pénz meg közben csak úgy eltűnt. Hát ebből aztán rettenetes patália kerekedett. A kezeit dörzsölő, kárörömében visítozva térdét csapkodó Lári a csatlós barátain keresztül próbálta megnyugtatni a népet, hogy ha ez a pálya mégse épülne meg, akkor majd megrendezik a versenyt a nemzet régi pályáján. De melyiken is? Hát azon, kedves gyerekek, amit ugye Lári már 2003-ban alkalmatlanná alakítatott a barátaival. A nagyhatalmú versenyszervező bizottság persze rögtön törölte a versenynaptárból a Holoton Ringi futamot, az Isten adta nép meg csak úgy fortyogott a dühtől. Akárcsak szegény Gábor, aki a csodálatos teljesítményért a királyától karbonkorona helyett csúf szégyent kapott csak. Megalázva, mélyen lehúzott sisakrostélyjal ült hát paripáján, hogy ne is lássa a világ pironkodó orcáját. De látta viszont mindenki a Holoton Ring színeire kipingált paripáját. Micsoda, kérdezte a nagyvilág. A világbajnok olyan motoron indul az idei versenyen, amire a népe meg sem épült versenypályájának a neve van pingálva? Hogyan? Olyan csapatban versenyez a legjobb, ami egy nem létező pályáról van elnevezve?
Micsoda, nincs is meg a rengeteg pénz? Ez a Lári, aki a világhíres arról, hogy a népe minden vagyonát ellopta már, most már Európa polgárainak összekupolgatott pénzét is elemeli? Ez micsoda egy rabló, egy népség ez a Lári népe, kiabálták joggal a világ felháborodott népei. És még mélyebbre tették a szívükben Lári szerencsétlen megalázott, csontig rabolt nemzetségét. És tudjátok, kedves gyerekek, mit mondott Lári Feri király mindenre a röhögéstől fuldokolva? Igen, eltaláltatok pontosan ezt. Lári Fári 130 milliárd fabatkás MotoGP. Hát eddig tartott az én mesém a Gábor népének MotoGP futamáról, amiről kiderült, hogy HoloGP az egész. Aludjatok tovább, gyerekek. Szép álmokat, ne figyeljetek semmire, hogy semmi se zavarja az álmotokat. Fáj a földnek, és fáj a napnak, s a mindenségnek fájdalom. De aki nem volt még magyar, nem tudja, mi a fájdalom. Magyarország katonái, tudtok-e még talpra állni, tudtok-e még hazáért félvilággal szembeszállni, kitartani, mint halálig, vissza el a szent határig, és ha eljön majd az idő, jó anyátok így búcsúzik. Menj, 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 fiam, menj, bár te voltál mindenem, a sárguló fűzfa levéllel üzenem, hogy élsz vagy sem, nem tudja senki sem, de őriz anyád éppen a szívében. La la la, menj, menj, la la la, menj, menj, la la la, la la la, menj, menj, la la la, menj, menj, la la la, menj, menj, la la la, la la la, menj, menj. Magyarország katonái, érdemes közétek állni, érdemes a magyar zászlón egy igaz ügyért szolgálni, érte élni, mint halálig, eljutni a szent határig, és ha eljön majd az idő, jó anyátok így búcsúzik. Menj, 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 fiam, menj, bár te voltál mindenem, a sárguló fűzfa levéllel üzenem, hogy élsz vagy sem, nem tudja senki sem, de őriz anyád éppen a szívében. La la la, menj, menj, la la la, menj, menj, la la la, la la la, menj, menj, la la la, menj, menj, la la la, menj, menj, la la la, la la la, menj, menj. Magyarország katonái, tudtok-e még talpra állni, tudtok-e még a hazáért félvilággal szembeszállni, kitartani, mint halálig, vissza el a szent határig, és ha eljön majd az idő, jó anyátok így búcsúzik. Menj,